Közepére ültetünk évelőket, hoztunk aurákat legközépre. Bonyád város polgármesterasszonya annak a lelkes önkéntes csapatnak magyarázta a virágágyás felépítését, akik részt vettek az önkormányzat által meghirdetett közösségi virágültetésen a Völcsegi Múzeum előtti területen. Az egy helyi szervezettel közösen életre hívott eseménynek már hagyománya van a városban. A Koronai Alapítványnak a jóvoltából tudtuk beszerezni ezeket a palántákat, hiszen egy nyertes pályázatnak köszönhetően 500 000 forint értékben egy nyári virágpalántákat és évelőket is vásárolhattunk, és annak a megoldására, hogy minél több közterület a városban virágos legyen. Mint ahogy említettem, ez nem az első alkalom. Az elmúlt években már a Székely Emlékparkban, a Városháza előtt, a rendezvénytéren több alkalommal sikerült ilyen közösségi virágültetést szerveznünk. Egy-egy intézményünk is gyönyörűen virágos lett, például a Percelkert közepén csodálatosan a környezetben a Somár Imre Városi Könyvtárnál is volt ilyen alkalom, és most pedig a múzeum előtti területet választottuk ki, hiszen a közúttal közösen megvalósult projekt keretében, ami nem sokára átadásra kerül, itt megújult a városközpont, az útfelület elsősorban és a parkolók, és olyan új szigetek alakultak ki, ami nem csak füvesítésre, hanem véleményünk szerint virágosításra is alkalmas. Ezért gondoltuk azt, hogy idén ezt a programot a múzeum előtti területen fogjuk megszervezni. Örülök annak, hogy vagyunk egy páran, lehetnénk egy kicsit többen is, de talán be tudjuk ma fejezni, és egy olyan szép és rendezett területet fogunk ezentúl látni itt ezen a területen, ami minden bonyhárdinak a szívét megmelengeti majd. Az elmúlt évek akcióinak köszönhetően számos terület tündökölt virágpompában a tavaszi, nyári, koraőszi időszakban. Idén évelők is kerültek az ágyásokba, az önkormányzat pedig gondoskodik róla, hogy az újonnan kialakított virágos területek ne maradjanak gondozás nélkül. Kétféle egy nyári palántát ültetünk most, ez úgynevezett büdöskér, de sokkal szebb és sokkal jobban bírja a nyári megpróbáltatásokat, a nyári időszaknak a viszontagságos időjárását, mint ahogy azt a neve illetné, illetve begóniákat, fehér és piros begóniákat, és néhány év előtt is elhelyeztünk az ágyások közepébe, annak érdekében, hogy azok ugye évről évre díszíthetik majd a teret, egyre nagyobbak lesznek, és akkor körülötte pedig cserélődnek majd évről évre az egynyári palánták. Minél többször csináljuk, minél többen kaphatnak majd kedvet ezentúl, bízom benne, hogy a következő alkalommal sokkal többen leszünk. A város közepe egyébként is azt gondolom, hogy egy ilyen szempontból rendezett, és az elmúlt években azért nagyon sok olyan virágtartó árványt is készítettünk, amelyek most van pont a váltás, hiszen az eddigi gyönyörű árvácskák azok most már kikerülnek, és jönnek az egynyári palánták. A hét folyamán folyamatosan a Bonikom dolgozói fogják a meglévő állványzatokat, illetve olyan közterületeket, ahol eddig virágok voltak cserélni, de mindig vannak újabb és újabb területek, amit lehet, nyilván azokat a későbbiekben gondozni is kell, úgyhogy nagyon össze kell hangolni, hogy mi az, ami még belefér azzal a létszámmal, amit vel a Bonikom bír, hogy ezeket karban is tudják tartani. Bizonyára ez abból is fakad, hogy én magam nagyon szeretem a virágokat. Remélem, hogy a körforgalomban például sokaknak az örömére szolgált, hogy a kedvenc tulipányaimat tudtuk beültetni ősszel, mert ez volt az ötlet, és úgy gondolom, hogy ez nem csak nekem, hanem a legtöbb lakosnak tetszett. Bízunk benne, hogy a következő alkalmakkal is olyan színes foltokat tudunk kialakítani a városban, a Kolónia Alapítvánnyal közösen, ami mindenkinek az örömére szolgál. Rendszeresen kell locsolni, ugye a nyári időszak az egy nagyon száraz időszak, vannak gyakorlatilag napok, amit csak arra fordítanak. Ugye nem sokára megérkeztek már a muskátlik is, amit hagyományosan a városközpont kandelláber helyezünk ki, ezek is néhány napon belül kihelyezésre kerülnek. A növényekről való gondoskodásra nagy hangsúlyt fektet idén is a település városüzemeltető cége, a Bonikom Kft.